Sziasztok! A magyaromban megmutatom, hogy ez az orosz Roblox. Ez körülbelül letöltöm, én arra nem érdekel, megnézem, hogy milyen, csak az a baj, hogy ugye, ez a Roblox igazából, az a baj, hogy nem tudok annyira oroszul, csak nagyon picit, komolyan mondom. Szóval, most láttam YouTube-on, hogy Arontik videójában. Komolyan mondom. Nagyon kíváncsi vagyok az orosz Robloxra. Nem biztos, hogy ez az, de remélem, hogy ez az. Hát halljátok. Hát mi? Nem biztos, hogy jó, de úgy néz ki a logója, szóval sziasztok!